Mi történik, ha minden nap megiszol majdnem 4 liter vizet? Első nap 20 percenként rohansz a mosdóba. A tested úgy érzi, mintha elárasztanád. Puffatnak érzed magad, mintha egy emberi vízlufi lennél. 7. nap. A veséid alkalmazkodnak. Úgy dolgoznak, mint egy nagy teljesítményű szűrőrendszer. A bőröd kezd tisztulni. A szem alatti sötét karikák halványodni kezdenek. 14. nap. Stabilabb lesz az energiaszinted. Semmi több délutáni 3-i bezuhanás. A sejtjeid teljesen hidratáltak, és az agyködöd elszáll, mint a reggeli harmat. 30. nap. Az ízületeid könnyedebbnek érződhetnek. Porc 80%-a víz, és a tieid már teljesen kipárnázottak. Tértropogás. Vége. Az emésztésed óramű pontossággal üzemel. 60. nap. A bőröd ragyog. Az emberek kérdezik, milyen termékeket használsz. Az anyagcseréd jobban pörög, csak a létezéseddel hatékonyabban égeted a kalóriákat. 90. nap. 5 évvel fiatalabbnak nézel ki. A szerveid csúcskapacitáson üzemelnek. Nem csak hidratáltál, renováltad az egész tested kívül, belül. Te mennyi vizet iszol?